pénz és életérzések hajszolása nem ismeretlen számunkra. Azonban kevesen keresik mindenben és mindenkiben pusztán a boldogság forrását. Felejtsd el a célt. A legtöbb ember szem előtt csak egy cél lebeg. Arnold Schwarzenegger leszek, pornósztár és atomfizikus multimilliómos. Minél távolabbi a cél, annál nagyobb lelki gyötrődést okoz az embernek. Ahhoz, hogy elérjük a célunkat, komoly erőfeszítéseket kell tennünk, melynek minden perc egy gyötrődés lesz. Egy olyan cél után rohanunk, amit lehet el sem érünk, vagy nem is tesz majd boldoggá. Ráadásul átrohanunk mindenen és mindenkin, megkeserítve egymás életét. Ne rohanjunk el a boldogság mellett. Az élet minden pillanatában ott van a boldogság a szemünk előtt, csak elvakítanak minket vágyaink. Vegyük észre ezeket, tanuljuk meg, mit tesz minket boldoggá, és kövessük azt. Vegyük észre, mit tesz minket boldogtalanná, és kerüljük el azt. Ne kételkedjünk többé. Kételkedünk magunkban, a jövőben, másokban, saját tudásunkban, mindenben. Nem ismerjük fel saját szükségleteinket, hogy mire vágyik a testünk. Mióta kap a testünk a cigarettától, az alkoholtól vagy a drogoktól? Ha egy gyerek elé raknám bármelyiket, hogy próbálja ki, és döntse el, hogy neki kell-e vagy sem, a válasz egyhangú nem lenne. A kor előre haladtával a szocializáció eredménye, hogy például cigarettával barátkozunk, vagy keresünk párt. Hé, szívi, van tüzed? A szocializáció, amit a profit irányít, és a józanész szabályoz intézményes keretek között, legtöbbször ártalmas a testünkre. A szocializáció határoz meg minket, és nem saját szükségleteink. Nem csoda, ha folyamatosan kételkedünk, és a külvilágból várjuk a választ arra, hogy kik is vagyunk valójában. Szépek vagyunk, okosok, sikeresek, sok kapcsolattal rendelkezünk. Ezek nem a mi kérdéseink. Szeretetre vágyunk, amit meg is kaphatunk legalább egy embertől biztosan. Boldogok leszünk-e a sikertől, vagy attól, mert sok mindent tudunk a világról? Nem. Mert arra vágyunk, hogy ezt el is ismerjék. És szép is lenne a világ, ha mindenki csak folyamatosan megtapsolná a másikat. Határozzuk hát meg magunkat. Hagyjuk, hadd hajtson ki az a maga fejünkbe, amit folyamatosan eltaposunk, mikor már megint tiszta lappal szeretnénk indulni. Ezt tesszük mindig, mikor új dologba vágyunk, mikor új dologra vágyunk. Semmi más, csak kételkedünk. Vegyük a fáradtságot, és nem érgezzük azt a magot. Néha gondozzuk is. És idővel olyan erős lesz, hogy nem lesz senki és semmi, aki el tudná tipolni. De mi a legfontosabb, hogy nem kételkedünk többé. És először lépünk a boldog élet ösvényeire.